Elég régen találkoztunk már, és még régebben csináltam ilyen jelenetrekonstrukciót. Szóval amikor a múlt héten megnéztem a Nightcrawlert, nagyon örültem, hogy újra elkapott ez az érzés, hogy csináljak egy ilyen videót. A filmnek azt a jelenetét választottam, amikor Jake Gyllenhaal karaktere Lou ellentmondás nem tűrő monológot tol le Ninának arról, hogy mik a követelései a jövőjükre nézve. Egyrészt ez az egyik kedvenc jelenetem a filmből, azért választottam, másrészt pedig baromi érdekes, ahogy a fényekkel és a kameramozgással a monológ elejétől a monológ végéig hogyan lesz egyre dominánsabb Lou karaktere. Szóval nézzük meg, hogy hogyan lett ebből a beállításból ez az eredmény. Először is felraktam egy tükröt az ajtónyílás mögötti falra, de nem csak azért, hogy hasonlítson a referenciára, hanem hogy ezzel bővítsem a teret, illetve hogy ne csak egy pucér fehér fal legyen a hátterünk. Egyébként is minél kevesebb falfelületünk van, annál egyszerűbb dolgunk lesz, mivel az eredeti is egy sötét szobában játszódik. Tehát nagyon figyelnünk kell és kontrollálni a fényeket, hogy minél alacsonyabban tartsuk az ambiens szintet. A főfényünk viszonylag lágy, először egy felezős megvilágítást ad, majd ahogy Lou közelebb lép a kamerához, ez átváltozik egy súrló fényé. Ehhez én a Godox VL150-es lámpámat használtam egy softbox-szal, és gridet raktam bele, hogy ezzel kontrolláljam a szétszóródó fényt. A főfénnyel szemben megint csak egy fehér fal található, szóval ezt próbáltam lefeketézni, amennyire csak tudtam, egyrészt, hogy alacsonyan tartsam az ambienst, másrészt azért, hogy az arcom jobb oldalát árnyékosan tudjam tartani. Amellett, hogy az arc jobb oldala árnyékos, itt is megjelenik egy súrlófény, amit egy alacsony teljesítményű LED lámpával oldottam meg. Black Wrap-pel, ami egy fekete alufóliához hasonlítható a legjobban, becsomagoltam, hogy ezzel is kontrolláljam a fényszóródását. Ami nekem legérdekesebb volt ebben a jelenetben, hogy amikor Lou közel ér a kamerához, akkor nem csak súrló lesz a főfénye, hanem a színe is ilyen kékes, türkiszesre változik. Gyanús volt, hogy itt még egy lámpát használtak, és a szemében lévő tükröződések ezt meg is erősítették. Ehhez a Nanlite 6C ledcsövemet használtam egy griddel, és HSL módba állítva kevertem ki a türkisz árnyalatot. Ha lett volna egy nagyobb RGB fényforrásom, akkor azzal azért elegánsabban meg lehetett volna oldani ezt a fényátmenetet. Amikor Lou közelebb lép a kamerához, egy új fény jelenik meg a sztoriban, ami nélkül teljesen sötétségbe veszne az arca. Erről megint csak a szemek árulkodnak, illetve az orr és az áll alatti árnyékok, amikből még arra is lehet következtetni, hogy nagyjából frontálisan kicsit szemmagasság fölött volt elhelyezve ez a fény. Erre a célra megint csak egy Nanlite 6C LED-et használtam, 5600 Kelvinre állítva. Végül a háttérben ezt a sárgás-zöld fényt szerettem volna valahogy megjeleníteni, de mivel már csak 5600 Kelvines lámpám volt, ezért ezt sárga és zöld fólia kombinálásával próbáltam megoldani. Miután minden helyére került, besötétítettem, és elkezdtem finom hangolni a fényirányokat, az intenzitásokat, hogy megtaláljam a megfelelő arányokat. És most nézzük meg egyesével, hogy a világítás egyes elemei milyen hatást idéztek elő a képen. Lou dominálását a jelenetben a kameramozgás is segíti azzal, hogy ahogy egyre közelebb érkezik hozzánk, egyre inkább svenkelünk felfelé, és a végén teljesen fölnézünk rá. Ezt úgy próbáltam megoldani kameraoperátor nélkül, hogy 239-es képkivágást használtam, ahogy a filmben is, és ezáltal alul és felül holterületek jelentek meg, amik lehetővé tették, hogy utómunkában tudjam újra komponálni a felvételt, és így imitáljam a filmben látott svenkelést. Fényelésnél kicsit masszírozni kellett még a színeket, illetve így is túl világosak maradtak a falak, ezért ezeket is lehúztam maszkolással. A végeredménnyel nagyjából elégedett vagyok. Amit nem sikerült teljesen megoldani, az az, hogy a jelenet elején Lou már érezhető kicsit ez a türkisz fény, az ingén, illetve az arca is ezért egy picit hidegebb. Nekem ez sajnos nem sikerült megoldani a kis LED-del, mert a grid miatt túl szűk volt a szórása. Ha leveszem a gridet, akkor szétszóródott volna a szobába, azért nem lett volna jó. Ha hátrébb viszem a LED-et, akkor már nagyobb lett volna a szórásszög, viszont nincs elég nagy teljesítménye, és nem lett volna elég erős a súrlófénye az arcközeli jelenetnél, ami szerintem fontosabb volt. Ha még többet tanulnátok a videózásról, akkor továbbra is tudtok személyes oktatásra jelentkezni, e-mailben és Instagramon.
Ha tetszett ez a videó, akkor kérlek lájkoljátok és iratkozzatok fel a csatornára. Kellemes ünnepeket és jó pihenést! Sziasztok!